Minden rendben van, legalábbis úgy érzem. Most kimegyünk egy ilyen happy edzésre, ami azt jelenti, hogy mindenki kénye kedve szerint fogunk vitorlázni, tehát amit szeretne a Mancsaf csapata, arra fele fogok menni. Nem lesznek követelmények, még utoljára átnézzük a hajón mindent, amit újítottunk, átalakítottunk, vitorlákat próbálunk, még edzetelünk egy kicsit, és egy ilyen örömködésre kimegyünk vitorlázni. Szerintem jó a hajósebessége, holnap még lesz egy kis trükk vele. Ezt most még nem árulom el, de lehet, hogy még egy olyan egy csomót tudunk gyorsítani a hajón, úgyhogy jól állunk. Csapat oké? Csapat teljesen rendben van, meg van beszélve mindenkivel, hogy lesz az elmélet, hogyha kis szél van, hogy lesz, hogyha nagy szél, ez csütörtökig majd elválik, úgyhogy annyi emberre nevezünk, amennyi majd akkor esetleg kell.